17 éves voltam, amikor így elkezdtem magam Nicolettként apostrofálni, és körülbelül akkor tudtam meg azt, hogy mit jelent az a fogalom, hogy transzszexualitás, és körülbelül akkor nem éreztem semmilyen vonzalmat a fiúk iránt, és csak egyszerűen lány akartam lenni. A szakmámhoz felszolgáló, 24 éve dolgoztam ebben a szakmában, és utána pedig minden mással foglalkoztam. Jelenleg egy egyesületnél dolgozom, lakásfelújításokkal foglalkozunk. Ezek a lakások főleg hajléktalan emberek számára készülnek, olyan emberek számára, akik most kunyhóban vagy sátorban, erdőben laknak. Én Varga Andi vagyok, jelenleg Budapesten élek, Székesfehérváron születtem. Nekem nincs végzettségem, csak kezdettségem. Jelenleg a lelkészképző főiskolára járok, és egy hátrányos helyzetű általános iskolában dolgozom pedagógiai asszisztensként. Én sem melegnek, sem leszbikusnak, sem biszexuálisnak nem mondom magam, én egy nyílt szívű ember vagyok, aki nyíltan vállalja az életét, és elveszi azt, ami úgymond neki jó. És nekem ez a jó, egy női szerelem, az nekem sokkal teljesebb, sokkal odaadóbb, sokkal figyelmesebb, és ez az én szívem csücske. Ő egy 34 éves csodálatos nő, nagyon tiszta lelkű, fényes kardú. Úgy gondolom, hogy ez a szerelem, ami most van, ez most már egy életre szól. Egyébként Szegeden születtem, és 2000-ben jöttem föl Szegedről, ahol dolgoztam, és ahol fociztam, ott elfogadtak. Viszont anyukám így mondta, hogy ő ezt így nem tudja elfogadni, hogy én Nicolettként jöjjek ott, és közölte, hogy így lettem effektív először hajléktalan 2000-ben. Amikor feljöttem Szegedről, akkor egy vonatból kialakított hajléktalan szálláson aludtam először, 2 hétig, és aztán elkezdtem Szentendrén dolgozni felszolgálóként, és akkor így nagyon gyorsan kikerültem ebből a helyzetből, és utána már a Papszigeti hostelben aludtam. És 2013-ban, amikor ez a 9 éves kapcsolatom a 2 gyerekes anyukával véget ért, akkor lettem igazán klasszikus hajléktalan, és akkor tényleg így nem volt semmi, és így nem tudtam, merre induljak el. Népligetben találkoztam egy Gyula nevű emberrel, és aki mondta, hogy van egy kiadó lakása neki. Lényeg, hogy másnap én már beköltöztem ebbe a lakásba, és az első hónapban még kellett rezsit fizetnem, a többi hónapban már semmit nem kellett fizetnem. Tehát egy ilyen, mondjuk úgy, hogy szerető kapcsolat. Hetente 2-3 alkalommal jött hozzám látogatóba, és akkor én voltam, aki Nicolettként élt abban a lakásban, és fogadtam őt kisruhában, gyertyafénnyel, borral, és akkor így mindig ilyen megadtuk a módját a szép nagy randevúknak, ilyen gyertyafényes randevúk voltak, és utána együtt töltöttük egy estét, és utána mindenki ment a saját dolgára. Összevesztünk a Gyulával. Utána én kimentem Ausztriába, és ott 2 évig voltam. Aztán elkezdtem Európába csavarogni, eljutottam Hollandiába, Franciaországba, Németországba, Olaszországba. Jelenleg Budapesten a 10. kerületben élek, egy garzon lakásban a szerelmemmel, meg a legjobb barátommal, Ninával, ő a kiskutyuskánk. Kertesház, gyönyörű az otthonunk, bár nagyon ingoványos a talaj, mert minden nap ugye a pallus lebeg a fejünk felett, mert nem tudjuk, hogy mi lesz a helyzetünk. Viszont szüleim halála óta ez az egy első hely, ugye a hajléktalanság magámat követően, ahol otthon érzem magam. Nagyon jó fejek a szomszédok, szinte mindenki ismer mindenkit névről, segítjük egymást, van egy bácsi, akit gondozunk. Az én lakcímkártyám az úgy néz ki, hogy Budapest 10. kerület lakcím nélküli. Most jelenleg jogviszonyt folytatok, iskolába tanulok, és ezáltal nem kapok diákigazolványt sem. Szóval egy csomó minden dologtól elesek, ami egyébként egy normális életfeltételhez kéne. Sem bankkártyát nem tudok csináltatni, szóval csomó olyan dolog van, amit úgy kihúznak az ember lába alól, és sokkal nehezebben tud újraindulni az életben. Ha valaki 2 évig van egy olyan átmeneti szállón, amiben én lakom, akkor utána visszaküldik
fapadra, úgynevezett első lépcsős befogadó helyre, ami egy ilyen éjszakai menedékhely, ahol csak ilyen vaságyak vannak, és onnan minden reggel ki kell jönnöd, és vinned kell magaddal a putyerkádat, és stb. És onnan nagyon nehéz ugye egy munkába is elindulni, vagy megérkezni, vagy este 6-kor bezárják a kapukat. És mondjuk neked van egy 2 műszakos állásod, amivel ki tudnál ebből kerülni, nem fogsz tudni kikerülni, mert vagy bemész a szállóra, és van fedél a fejed felett, úgymond, vagy elmész dolgozni, viszont akkor nincs hova hazamenned. Most jelenleg az van, hogy ilyen kettős életet élek, és csak bizonyos helyeken vagyok Nikolát. Ahova járok egy evangélikus gyülekezetbe, ott elfogadtak, illetve a civil csoportjaimban, ahol dolgozom, azokon a helyeken szintén Nikoletként elfogadtak. Ez egy abszolút férfi szálló, és szociális munkások, illetve még egy ember tudja rólam, aki jár abba a gyülekezetbe, ahova én. És így tudta meg rólam, hogy én más vagyok, mint a többiek. Az utcán kerékpárral járok leginkább. Amikor elsuhanok mellettük, akkor én nem jönnek rá nagyon megnézni engem. Amellett, hogy tök közömbösek az emberek, és így járkáltam bikinivel a Lánchídon, az így nem érdekelte őket, de hogyha én elmondom XY-nak, hogy én pedig transzexuális vagyok, és azért járok ebben a ruhában, akkor már így akkor én vagyok a társadalom megrontója, és a legrosszabb létező valami a világban. Rossz döntéseket hoztam, és ezeknek a rossz döntéseknek lett az a következménye, hogy úgy alakult az életem, hogy ilyen kihúzták a lábamon a repülőszőnyegemet. Tehát nagyon-nagyon jól éltem, tehát abban az időben volt egy európai szintű fizetésem, csak rossznak adtam a szívemet, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzak, hogy csúnyán kihasználtak, és nem csak érzelmileg, de anyagi szinten is nem a nullára, hanem ugye a mínuszba tettek. Nekem volt 2003-ban egy országos botrányom, ami alapján én már titkolni sem tudnám a tényeket. Hát ebből kifolyólag voltak nehézségek is, hogy aki befogadott lány, ő többet akart, én nem, és akkor azért kellett onnan eljönni, hogy ne sérüljenek az én kis erkölcsi érdekeim, mert hogy én nem akartam bevállalni ezt a Gyulaféle ágyas szerepet csak azért, hogy lakhassak valahol. Hát én nem ezért vállaltam. Jó, neked tetszett is amúgy. Jó, csak hogy próbáltak visszaélni az én akkori helyzetemmel, tehát nem csak fiúk vannak, akik visszaélnek. Nagyon sokan kihasználtak engem is, de ez így abszolút azonos, tehát szerintem. De a Gyula az éppen nem ő volt, hanem de volt, hogy Hollandiában Nikiként leültem egy meleg diszkó elé, és ott kéregettem gyakorlatilag. 2-3 alkalommal előfordult az, hogy pénzért elmentem valakinek a lakására. Ausztriában eljutottam odáig, hogy egy nappali melegedőben mentem be, és szükségem volt fehér neműre, meg tiszta ruhára, meg mindenféle dolgokra. Hát elém hozták boxeralsót, meg minden, ami külső nemi jegyek alapján így érthető is volt. És így aztán mondtam, hogy így bocsi, nekem nem erre van szükségem. Azt mondták, hogy oké, semmi gond, de csak akkor tudnak ilyen dolgokat adni nekem, hogyha én vállalom is ezt a dolgot, egy tisztább, hogy itt mindenféle dolgokat megkaptam, amire szükségem volt. Hát mi a Város Mindenkiért csoportban találkoztunk először a Nikivel jó pár évvel ezelőtt. Voltam egy lakásmenetnek, a 3 évvel ezelőtti lakásmenetnek az egyik főszervezője. Beszédet is kellett mondani a Deák téren, nagyon izgalmas volt. Akkor a közvécé kampányban együtt voltunk a Nikivel. Nagyon jó volt látni a belügyminisztérium mellé kihelyezett kis angol vécét. Igen. Úgyhogy vannak vicces dolgok is, de a cél az nagyon komoly. Én körülbelül 3 évig voltam tagja aktívan a Város Mindenkiért csoportnak. Brüsszelben például a közmunkások érdekvédelmével kapcsolatban beszéltem, hogy milyen a magyar közmunkások helyzete. Kovács Vera állította össze azt a riportkönyvet, ami hajléktalan emberek életútjáról szól. Ebben 22 történet szerepel, többek között az enyém. Nikiként szerepelek ebben a történetben, de például amikor a közmunkások érdekében tartottam egy sajtótájékoztatót a belügyminisztérium előtt, akkor nem akartam, hogy még belekavarják azt is, hogy egy meleg aktivista is így mindenféle történeteket így belekavarjanak, hanem akkor csak egy
közmunkás voltam, aki egy a sok közül. Édesanyámék osztrák zsidók, apukámék református cigányok, ugye én meleg vagyok, és még hajléktalan is. Úgyhogy, de ezzel együtt kell élni, sőt meg kell tanulni, megélni a dolgokat. Több tényező, mint ahogy a Nikit is az édesanyja küldte el otthonról sajnos. Például engem is a nagyszüleim kitagadtak. Szóval azért vannak itt olyan hátterű dolgok, amit ugye nem biztos, hogy abban a családban te meg tudsz beszélni. Úgyhogy ez egy kicsit meg kéne ezt a dolgot fordítani, és nem az LMBTQ közönséget megcélozni, hanem egy ilyen sokkal szélesebb társadalmi kört, ahol nem csak ránk nézve, hanem ez bárkire nézve is mindennapi dobos dolog lehet, hiszen azért látunk itt példákat a devizalakáshitelekkel kapcsolatban, a családok mentek tönkre, családfők akasztották fel magukat, gyerekeket vittek intézetbe miatt. Szóval ez egy sokkal összetettebb dolog annál, mint hogy most én nyílszül vagyok, a Niki meg Niki. Úgyhogy ez egy nagyon széles dolog, amit így össze kéne fésülni így a szeretetre. És hogyha a szeretet mint igen működne mindenkiben, akkor egyáltalán nem is kéne azzal foglalkoznunk, hogy hogyan kéne befogadni őket, hiszen nem kerülnek olyan helyzetbe, hogy kitaszítva lennének.